Kellemes szép szerda délelőttöt kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life Matinee Twitch adása, és a City Bus Managert fogjuk továbbiakban játszani. Most megvettem a DLC-t is, úgyhogy most már egy DLC-s tartalmat fogtok majd látni. Jött egy hírek a játékról, hogy június 25-én jelenik meg a teljes verzió. Most mivel én június 24-én elröppenek egy távoli országba, és július 21-én fogok megérkezni, tehát 4 hetet tulajdonképpen távol leszek, ezért 4 hétig nem lesz Twitch adás, viszont amikor visszatérek, akkor szerintem megint heti 3 Twitch adással fogjuk tolni, és hozok majd új játékokat, érdekes játékokat is. Terveim szerint folytatódik a City Life, a Surviving Mars, a Surviving the Aftermath is, illetve, hogyha még addig lesz másfajta játék, akkor abba is mindenképpen bele fogunk nézni. Folytassuk a City Bus Managert. Ez a DLC tartalom, ez az elektromos buszokról szól, illetve arról, hogy kicsit környezetbarátabban a zöld energiának is adjunk teret. Nagyon érdekes egyébként, hisz a teljes verzió megjelenése előtt jelent meg, de amennyire tudom ajánlani ezt a játékot, láthattátok szerintem, hogy mennyire jó kis játék, de ami meg szerintem abszolút önmagáért beszél, az, hogy 90, illetve 92%-os értékelés, az egy ennyire új menedzser játéknál, ráadásul úgy, hogy nem is mindenki a buszoknak a nagy fanja, az egy nagyon-nagyon jónak számít, és nagyon jól végezték a dolgukat a németek, mert egyébként ez német fejlesztő cég, akik ebben ügyködnek. Indítsuk a játékot, és akkor folytassuk a mi kis busztársaságunk építését, immáron úgy, hogy akkor tudunk elektromos buszokat is vásárolni. Andrews City Bus Szombathely városában ügyködtünk, és azért Szombathelyen, mert ott születtem, mondtam, hogy a Budapestet, azt úgy érezném, hogy akkor meg akarnám valósítani a budapesti állapotokat, viszont Szombathellyel kapcsolatosan csak kevés emlékem van, mert bár ott születtem, édesapám ott volt katona, de 4 éves koromban fölköltöztünk. Annyi maradt meg róla, hogy mindig beteg voltam, illetve anyukám vett nekem linzert. Hát azért voltam beteg, mert az Alpokalja környezet az nem egy kedvező a kisgyereknek, vagy nem mindenkinek kedvező. Indítsuk el a buszokat, most már nem emlékszem rá, hogy melyik milyen kapacitást kívánt, talán a 6-os busz volt a kevesebb, a 4-es a tököli körjárat, ez volt több, a haladás uszoda az biztos, hogy több volt, de most úgy látom, hogy szép számban rendelkezünk nagyobb buszkapacitással is, illetve még itt lehet ezt is indítani. Jó, és akkor ugorhatunk is az időben egészen addig, amíg el nem indulnak ezek a buszok. Lehet, hogy elkezdhetnénk kutatni, hogy legyenek ilyen e-buszaink, ugye ezek az e-buszaink, amik környezetbarátak, 5000 pénzbe kerül, és nem kell semmiféle trófea pont, hogy legyen hozzá. Illetve lehet ezt az increase range-et is kutatni. Aztán majd meglátjuk. Most jelen pillanatban a feladatunk, hogy 15.300 utast utaztassunk egy nap alatt, illetve hogy 5700 jegyet adjunk el összesen. És akkor mi az újdonság a DLC-ben? Az első dolog, ami szerintem nagyon jó egyébként, az, hogy nem tették külön DLC tartalmakat, mint a City Skylines 1-ben, illetve majd a 2-ben fogják, hanem vannak különböző hasznos fejlesztések, például ilyen ez a Bus Charger, ami arra való, hogy majd az elektromos buszokat újra tudjuk tölteni. Közben 10%-kal
rövidebb lett egy fejlesztésnek köszönhetően az autóbuszoknak a javítási ideje. Úgyhogy egy-kettőt le is teszek ide, innentől kezdve, hogyha ide állnak be az e-buszok, akkor automatikusan lehet őket tölteni. Ez az Ivy, ez, ha én jól látom, akkor ez csak egy ilyen kis dekoráció, de nem néz ki rosszul. Simán lehet építeni. Új buszt fedeztek föl, a DL05-öset, mindjárt meglátjuk, hogy meg tudjuk-e venni. Hát mondjuk valószínűleg meg tudjuk venni. A DL05-ös, ja, itt már vannak elektromos buszok, tehát ezek a környezetbarát buszok. Egyet ebből biztos, hogy venni fogok, és rögtön már airconditionerrel is rendelkezik. Ezek még a minibusz kategóriában vannak, annak ellenére, hogy 55 darab utas tudnak szállítani, de megjegyzem, akkor talán a 60-assal jobban járunk, 2 akkor ebből veszek, ezek e-buszok lesznek, és megint letöltök a Steam Workshopból szerintem valamit, ami nekünk illik, ez a berlini busz, ez teljesen jó nekünk, föliratkozunk rá, és már jöhet is egy ilyen BVG-s, ez azért nagyon szépen ki van dekorálva. Na jó, mondjuk azt nem tudom, hogy Szombathelynek Berlin testvérvárosa, de német testvérvárosa tuti, hogy van, úgyhogy jöhet most egy ilyen, most én nem fogok itt Minecraftozgatni, és úgy többségében elégedettek is velünk. Mekkora most az elégedettség? Olyan 3,0 körül van. Nagyon ügyes, mert rögtön be is álltak, látjátok, az elektromos buszok ide, és akkor veszek még én egy emeletes buszt is. Valahol már volt, itt van egy emeletes busz, ez egy kicsit combosabb, 128 embert tud szállítani, viszont 22 000 pénz. Jó, ezt még megvesszük, és akkor ezt saját kezüleg fogom átszínezni, átfesteni. Akkor maradunk ennél a sárgánál. Arra még nem jöttem rá, hogy hogyan lehet feliratot rakni rá. Tehát ez egyelőre még várat magára, hogy én feliratot rakjak a buszra, de majd utána nézek. És azt nem tudom, hogyha én itt, hogy miért nem tudok beleírni. Tehát inkább ez a kérdésem, hogy miért nem tudok beleírni, de most szerintem jó lesz ez így. Igazából tényleg az kéne, hogy valahogyan az ember bele tudjon egy kicsit írogatni. Mert itt van a Decal, illetve itt még tudunk egy ilyen City Bus Manager-t tolni. Amúgy el is menthettem volna template-nek, de nem baj. És már itt is a szép emeletes busz. Ezt azért már majd lehet használni. És akkor én szerintem ki is jelölnék majd valami újabbat. Most egyelőre még egy 85-ös busz mehet a haladás vonalra, ez a 3-as számú vonal. Azoknak, akik most kapcsolódnak be, meg is mutatom, hogy mit sikerült alkotni. Hogyha ide megyek a térképre, akkor lehet látni, hogy már egy 6 vonalat sikerült meghúzni. Ezek azok a fővonalak, amiket a városban rendszeres buszvonalként üzemeltetünk, 1-től 6-ig látszódik, különböző színekkel jelöli automatikusan a program. Alapvetően itt van a vasútállomásnál, alakítottam ki a központi buszpályaudvart, és most már el is indultak közben, minden egész órakor, illetve fél órakor indulnak, és akkor most ezt kéne még jobban kiterjeszteni. Mindegyik buszvonalat el is neveztem, hogy lehessen látni, hogy merre megy. Például itt a 3-as busz, ez elmegy a Haladás sportpályáig, ugye a Haladás, mint ismert szombathelyi foci csapat, úgyis most, hogy van az EB, a foci az aktuális, még hogyha nem is ezen a szinten, és akkor ő elmegy a Haladásig, majd az úszodánál a parknál tesz egy jó nagy kört, és így megy visszafele egészen a
vasútállomásig, ami központi buszpályaudvarként is funkcionál. És akkor én arra gondoltam, hogy most lehetne erre elmenni, így egészen északra. Nagyon jó az egyébként, hogy valós térképadatokat látunk, tehát gyakorlatilag még akár Hongkongban is tudnék busz megállót, vagy busz hálózatot építeni, busztársaságot létesíteni. Ez egyébként most már egyre inkább általános, ahogyan a GPS meg a mindenfajta modern technológia megjelenik, hogy egy teljesen valós idejű, például ilyen a NIMBY rész is, hát nem biztos, hogy jól ejtem ki, NIMBY Rails, ahol vasúthálózatot lehet építeni. Megvettem, nem mondom, hogy engem lenyűgözött, de talán azért, mert túlságosan plain a dolog. Na, akkor most viszont menjünk vissza, és addig gyorsan rendeljünk mindenkihez busz. Bevetjük az emeletes buszt is, és jó, itt még azért van nekem. A másik pedig a Junctions nevezetű játék, amelyet szlovákok fejlesztenek, és 2025-ben fog megjelenni, az már egy sokkal jobban kinéző, tulajdonképpen egy Citizen Motion-t kell elképzelni, kizárólag a forgalomszervezésre koncentrálódva. Különböző nyilvános vonalak is vannak, hát ez a nyilvános, hogy a város kéri, hogy üzemeltessük, és akkor valamennyi pénzt fog nekünk adni. Például nézzük meg ezt a Nárait. A feladat az az, hogy a nárai, ez akik Szombathelyek ismerősök lehetnek, azt kössük össze, ezt elfogadjuk. Azért nagyon jó, mert ha nem is tudod, hogy hol van a nárai autóbuszváróterem, akkor is meg fogod tudni találni. Ez Szombathelynek egy külvárosa, hát jó messze van. És az lenne a feladat, hogy akkor innentől elkezdjük, és ezeket mind-mind teljesítenünk kell. Jó, szerintem ide még jöhet egy. Teljesítenünk kell azt, hogy legalább 744 épületet érítünk, teljesíteni kell azt, hogy 41 darab turista látványosságot érintünk, és legalább 5 darab busz megállót jelölünk ki, és mindez 250 méteres távolságon. Megnézem, hogy merre tudunk mi menni, de szerintem itt még lesz lehetőség. Ráadásul egyébként vannak olyanok is, amik eleve megadott busz megállók. Inkább itt az a lényeg, hogy oda menjünk, ahol ezek a zöld mosolygó arcok vannak, mert akkor tudunk olyanokat bekötni, amik ezek az interested pointok, mondjuk így, hogy turista látványosságok. Jöhet még az Operint üzletház, és akkor innentől kezdve szerintem fölgyorsítom a dolgot, mert már minden be van jelölve, még megállhat a Városházánál, és az utolsó pedig a Szombathely vasútállomás. És akkor ez egy ilyen express járat lesz tulajdonképpen. Megyünk vissza a Városháza irányába, jó, így fog visszajönni, de nem para. Ez a következő Operinti üzletház. Van itt nekünk egy ilyen perint parketünk. Azt kell megnézni egyébként, hogyha túlságosan nagy a távolság a kettő megálló között, úgy, hogy pedig a térképen azt látod, hogy kicsi, akkor valószínűleg megtekeredett a vonal. Ezt sajnos még nem tudja a játék teljesen kezelni, de ahogyan én ismerem ennek a játéknak a fejlesztőit, szerintem ezt meg fogják oldani. Nárai új telep, Nárai békepark, és a vége pedig a Nárai autóbuszállomás. Ezzel meg vagyunk, 18 kilométeres maga a vonal, és 31 percig fog ezt tartani. A timetable, vagyis az, hogy mikor fog járni a busz, 5 óra 42 és 23:42 között, mivel ez egy szerződéses járat, ezért ezt előre beállította az ügyfél, tehát ezen nem tudunk változtatni, ezt megerősítjük, ezt elfogadjuk, és akkor mindjárt ki fog derülni, hogy mennyi az, amennyivel fogjuk ezt majd tudni járatni.
itt van ez a 8-as számú busz, és azt a mindenit. Tehát minden óra 42-kor indul Náraiból, és minden óra 57-re ér a vasútállomásra. Ez azért elég sok busz, tehát itt minimum 2 kell. Jó, akkor ez lesz a 7-es busz, és akkor ez a nárai járat. Nárai járat, azt meg úgyis tudjuk, hogy hogyan közlekedik. Most mindjárt rendelünk is hozzá. Van még itt az, hogy milyen elektromos szerződést kötünk. Szerintem átmehetünk abba, hogy legalább 30% zöld energiaként legyen, és ne a közeliből kapjuk. Na érdekes, már nárai járatot el is kell indítani, jó. Én indítom a legnagyobb busszal, csak indítanám, nincsen nagyobb. Akkor indítsuk egy olyannal, ami 55-ös. Hétközben működik, minden 90 percben kell, hogy induljon, kivéve a csúcsidőben, mert akkor 60 percenként, csúcsidő ugye reggel 6-tól reggel 9-ig, illetve délután 4 és 7 között, 5 óra 42 és 23 óra 42 között működik, de szombaton is működik, csak akkor 4 óra 42 és 21:42 között, vasárnap pedig még rövidebb, 6 óra 42 és 19:42 között. Akkor ezt el is indítottuk, most új busz nem vennék egy ideig, viszont már jönnek vissza a régiek. Jó, egy takarítás rád fér, meg rád is. Igen. Aliona Henrik hív a depóból. Haló, oké, kaphatsz egy 24 órás kimenőt, mert fáradt vagy. Ezt is lehet takarítani. És nekünk majd az automata takarítás kéne. Ha 125 trófeát elérünk, akkor ez mehet. Jó, hát ezt kéne most erőteljesen, de milyen ravaszak? Tehát, ha mind a kettőt teljesítem, akkor pont egyen leszek alatta a 125-nek. Tehát akkor 124 lesz. Ja, és egyébként itt is ki tudnak menni. Van egy kicsi környezete ennek a depónak, ez meg micsoda, itt csak nem metróállomás. Na jó, be tudjuk aluljárónak. Aluljáró Szombathelyen is van. Azt nem hiszem, hogy metró lenne. Pörgessük. Azt mondja, ezt a Kasia Kovelskit, ezt lehetne egy kicsikét tréningezni, illetve lehetne növelni az ő bérét, egy picit elégedettebb legyen, ne mondjon föl. Elég sokan vesznek heti bérletet is, hát most már azért megéri. Hoppá, nincsen üres vezetőnk, megvárjuk még talán, amíg vissza tud jönni. Amikor ilyen 4 óra van, akkor még nem para, hogy nincsen buszsofőr, mert még jönnek vissza buszok, aztán majd, ha visszajönnek, amikor már ilyen 2 óra van, akkor legfeljebb elgondolkozok az, hogy fölvegyek még egyet. Igen. Te már nem elmentél Szabira? Ó, jaj, de jó. Szóval Allen, nem akkor ő egy másik, Allen, azon kapták, hogy mobiltelefonozik, mikor megállt a busz, és 1000 euróra büntették. Legalábbis állítása szerint mondjuk megállt a piros lámpánál, akkor mobiltelefonozott. Na megnézzük a dolgokat. A skill az expert, jó. Mivel expert skillje van, ezért oké, most kifizettem a büntetést, de még egy ilyen és repülsz. Azt tuti. És úgy láttam, hogy kell akkor még egy buszvezető bácsit fölvenni. Nézzünk egy buszvezetőt, mondjuk Svetlana. És akkor Svetlánát már lehet is beizzítani, mondjuk egy ilyen 55-ös busszal a Gazdag Gyula általános iskolába. Ez csak egy charter, az iskolások kirándulni akarnak, és így tudnak menni, hogy van egy szerződéses járatuk. Tulajdonképpen én biztosítom nekik az iskolabuszt.
legközelebb ilyet csinál, hogy miatta kell fizetnem büntetést, úgy kirúgom, hogy a lába nem éri a földet. Igen, és Elvira pedig elégedetlen, mert alacsony a bére. Biztos, hogy kell majd őket tréningezni, és előbb-utóbb, hoppá, panaszkodott arról, hogy nem volt elég barátságos a buszvezető. Jó, hát mondjuk nem is az a jellemző rájuk, úgy általában, különösen ha pesti viszonylatokat nézzük. Vidéken nem tudom, milyen a helyzet, ott szerintem egy picit másabb, mert ott ugye azért Szombathely is azért csak egy nagy falu, jó? Sikerült teljesíteni a gazdag Gyula általános iskolával kötött szerződést, és ez 1800 eurót eredményezett nekünk. Na most ezt kéne megnyomni, gyerekek, mert ez komoly pénzt is jelent. Hogy vannak a buszaink? Mi a helyzet ezzel a nárai busszal? Mikor indulsz te, kicsike? Ez az új busz. Kicsit lelassítom, mert különben nem lehet látni. Mondjuk most szombat este van, tehát ez nem releváns, majd meg kell nézni egy reggeli csúcsban is, hogy hogyan jönnek, de azért már így is kezd megtelni. Vasárnapra még jöhet ez a viszonylag kisebb busz, de hoppá, így is megtelt. De jó, már akkor végig fog most menni. Ez már szépen végig megy. És érdekes módon vasútállomáson már senki nem is szállt fel. Na, akar még valaki kimenni Náraiba? Igen, ezt így mondják azt hiszem a helyiek, hogy nem Náraira, hanem Náraiba. Talán egyszer én is voltam, de erre nem mernénk megesküdni. Hát ezt majd meglátjuk, hogy össze fog-e jönni, de szerintem valószínűbb, hogy úgy fog összejönni ez az egész, hogyha majd hétköznap lesz. Mert akkor nyilván nagyobb a forgalom. Jó. Voltak, akik nem voltak ezzel elégedettek. Na, majd megnézzük mindjárt, hogy mit kell erről tudni. Közben már azok a buszok, amik visszajöttek, azoknál lehet a takarítást elrendelni, a mosást, hogy haladjunk is, mert most már elég nagy a flottánk. Illetve szükség szerint, hogyha kell javítani. Készletünk az bőven van, ugye ezek lesznek a különböző busz alkatrészek, amiket megvásároltak. Na és akkor nézzük, mi van még itt a kiegészítőben. Van itt nekünk egy ilyen fotovoltaik autóbusz helyünk. Ez arra van, hogy ez energiát termel, mivel ez napelemes. Tehát ez azt jelenti, hogy akkor picit tudunk spórolni az energiával, hogyha a nap rásüt, hát nyilván nem este 7-kor, bár hogyha nyár van, akkor még az is lehet, de majd napközben. Igen, a dekorálást azt nem ártana egy kicsikét jobban megtolni. Akár még ilyen kis befuttatott repkénnyel is. Mert sokat fog számítani abból a szempontból, hogy mind az alkalmazottak, mind pedig az ide látogatók jól érezzék magukat. Szóval ugye ez úgy van, hogy nem csak egy buszgarázs, hanem egyben utazási iroda is, vagy legalábbis hát ugye jegypénztár. Az utazási iroda az talán erős jegypénztár. Amit mondtak egyébként, hogy mivel fog fejlődni ez a játék majd június 25-e után, amit megjegyeztem az az, hogy meg fog jelenni az ellenőr, mondhatnám kalauznak is, de a kalauz a vonatokon van, tehát a jegyvizsgáló, talán ez mind vonatra, mind buszra alkalmazható, a jegyvizsgáló meg fog jelenni,
az autóbuszokon, és akkor őket is alkalmazni kell. Ez egyébként alapvetően megváltoztatja a játékot. Éppen ezért én most úgy gondolom, hogy utána majd mindenképpen fogunk még ezzel egy Twitch keretében játszani, hogy megnézzük azt is, hogy hogyan változott maga a játék. Egyébként sok lehetőség van benne, mert ezt a buszos dolgot azért elég sokáig lehet tolni, olyan értelemben is, hogy például ugye lehet ilyen, hogy mondjuk külföldi buszutazásokat szervezni. Nézzünk még ide egy-két fát. 67% már a dekorációnk, de vannak itt például ilyen növények is. Ezeket is be lehet ide tologatni. Igazából ezt nem tudom, hogy miért így építettem, mert ez így olyan, mintha egy börtönnek néznek ki, de hát majd legközelebb okosabb lesz az ember, és akkor kedvenc sövénykerítésem. City Skylines itt is befigyel, még lehet ezt egyébként tovább húzni, sőt akkor már itt teljesen tök barátságossá tesszük. Van itt egy szomorú fűz, de ez akkora, hogy el se fér ide. Na meglátjuk, talán a 70%-ot már el is értük, és akkor majd utána még dekorálok. Csak most akkor nézzük a buszokat. Alapvetően az nagyon fontos, hogy kívül-belül tiszták legyenek, hiszen mocskos busszal senki nem szeret utazni. Na ezt például, ezt a New Ramses-t, ezt nagyon meg kell takarítani. Meg amúgy mindegyiket, de hát van rá időnk. Egy idő után már nem nagyon fogjátok használni ezt a időugrást, mert a program nem engedi meg, hogy időt ugorjál, amíg valamilyen munkaműveletet végrehajtanak a buszon, tehát amíg az összesnek a takarítását, szerelését, felkészítését be nem fejezték, addig nem lehet, és egy idő után már annyi buszod van, hogy nem nagyon tudsz ezzel mit kezdeni, meg kell csinálni mindent, és addigra már tulajdonképpen kezdődik is a következő műszak. Nézzük ezeket a vendég véleményeket, vagy utas véleményeket. Jevgenyia az utálja az Andrew City buszon való utazást, de ha ránézek Jevgenyia fejére, akkor szerintem mindent utál, és már nagyon régen volt jó éjszakája. Viszont Adam Bielavskinak hasznosabb a véleménye, mert hogy ő azt mondja, hogy jobban örült volna, hogyha a 4-es busz egy picikét üresebb, tehát hogyha nincsen ennyire tele, akkor ez azt jelenti, hogy nagyobb kapacitású buszt fogunk indítani majd a 4-esre. Lehet, hogy oda akár a 90-es is el fog menni majd, egy 90-es kapacitású. Damian örül neki, hogy mindig ugyanazt a helyet tudja megkapni, köszönjük szépen, ez gondolom azért inkább azon múlik, hogy a buszvezető rendes vele, akár fönn is tartja neki azt a helyet. Elvira pedig örült neki, hogy itt az ügyfélszolgálaton barátságosak voltak és megértőek. És itt látszik, hogy mivel van a legnagyobb problémájuk. Amivel nagy problémájuk van, hogy nincsen net, ezt kell majd orvosolni. Azzal van még nagy problémájuk, hogy nem elég komfortos az utazás, de ez nyilván összefüggésben van azzal, hogy milyen szolgáltatásokat kínálnak, illetve amivel még problémájuk van, hogy nem elég a helyeknek a száma. Ez azt jelenti, hogy nagyobb kapacitású buszokat kell majd beizzítani, illetve adott esetben azt is lehet, hogy forgalmasabb járatokon mondjuk gyakrabban indítunk, akár akkor kisebb kapacitású buszok is elegek lehetnek. Itt van még probléma a buszvezetők barátságosságával, ezt majd meg fogjuk oldani. Most például nem engedi a time jumpot, mert még valamilyen buszokon műveletet végeznek, ráadásul nincs is elég parkolóhelyünk. Jó, akkor a sürgősen orvosoljuk. Bus parking pace medium. Ide 3-at így le is tolok neki. Sőt, lehet ez 5 is. És akkor még egy ilyen fotovoltaik is jöhet, illetve bus charger.
Jó, ezzel jó ki is költekeztük magunkat. Akkor ez azt fogja jelenteni, hogy amire figyelnünk kell majd, hogy minél előbb legyen net, hát a jegyárakon azon annyira nem szeretnék változtatni egyelőre, illetve egy-két buszvezetőt majd el lehet küldeni tánc és illemtan tanfolyamra. 9%-a, ami a buszainknak e-busz, egyelőre még nem termelünk semmit sem, önállóan energiát, de ez majd változni fog, hogyha ezek a fotovoltaikus rendszerek majd beállnak. Illetve itt még azt is lehet látni, hogy mennyi az, amennyi növényt ültettünk, körülbelül az 1/3-nál tartunk, illetve az 1/3-át biztosítjuk az elektromos energiának zöld energiával, és 14%-os a környezetvédelmi bónuszunk. Szerintem, hogyha mindent megtakarítottatok, téged még azért ki le lehetne mosni kívül, téged meg belül. Ezeket muszáj rendszeresen nézni, mert különben kínos utasvesztéssel számolhatunk, illetve az utasok elégedetlenségével. Az, hogy nincsen valami fura föltöltve, az egyébként még oké lehet, de mindenképpen az kell, hogy a buszflottánk az jó állapotban legyen, mire indul a következő műszak. Most vasárnap jön, az egyébként egy nyugisabb. Hány buszunk is van már? 18 darab busz van összesen, és egyébként, hogyha el akarnánk adni a buszokat, azt is meg lehet tenni. Én most gondolkodok azon, hogy egy ilyen 38-asat, egy ilyen citót azt eladjak, sőt akkor el is fogom adni, és egy picit többet kérek érte, hát ha belemennek, és most 7000-ért kínálom, mondjuk vicces, hogy úgy, hogy én 6500-ért vettem, de lehet, hogy majd megváltoztatom, hogy ennyiért nem fog elmenni. Azt mondja, hogy a nárai járat, hogy elégedettek ezzel a 7-es busszal, és akkor nézzük is. Azt mondja, 2-es busz, most az a baj egyébként, hogy csak az elején jeleníti meg azt, hogy mennyi az annyi, de akkor most az 55-ösöket részesítem előnybe, és mondjuk a 4-es busz, arra emlékszem, hogy mi történt, oda mehet egy 90-es járat, haladás, uszoda, oda talán a 96-os is. Mert az arra emlékszem, hogy nagy forgalmú volt, és ide a Szent Márton Tökölire szerintem megint mehet a legnagyobb busz. Most már nem fogok time jumpolni, hanem megvárom amíg. Ha valamit belehallottok a Twitchbe, akkor az, hogy itt flexelnek, nagyon elegem van már belőle, valami kutyajátszóteret építenek, de minden nap ezzel indul a reggel, hogy a brrrr, így. És mondjuk most még egyébként hagyján, talán most ez nem hallatszik bele ebbe, de amikor videót készítenék, és akkor dumálok, és ez hallatszik, most én a fülhallgató miatt kevésbé hallom, remélem, hogy ti nem halljátok ezt nagyon, de állandóan ezzel indítják a napot, szerencsére csak valami 20-30 percig szokott tartani, az se folyamatosan, de akkor is idegesítő. Nárainak a 85-öset kiutaljuk. Most ez egy egyszerűbb lesz. Megint előről kezdődik ez a 15.300-as kihívás, és valószínűleg megint nem lesz meg, mert vasárnap van. Viszont van még elég sok buszunk szabadon. Fölveszek még egy buszvezetőt. Elég sok buszvezetőnk van. Az az érdekes, hogy pont a barátságossággal nem annyira elégedettek, viszont azzal meg, hogy a vezetési stílusuk milyen, azzal igen, pedig pont a vezetési stílusa gyengébb. Jó, jöhet a Néla is, meg a Renáta is. Ők akkor ketten még erősítik a mi flottánkat, én pedig kijelölök egy 8-as vonalat. Méghozzá azt nézem, hogy talán
itt még ez a része a városnak nem feltárt, mert ugye csak a Babits Mihály utcáig jön a busz, úgyhogy akkor most nézzünk egy ilyen zónázó express járatot. Sajátot csinálok. Szombathely vasútállomástól, és a zónázó express járat ugye az azt jelenti, hogy először csak a nagyobb helyeken áll meg, például mondjuk lehet ez a Szavária nagyszálló, és akkor utána viszont már minden Szilvafánál. A következő az lehet a Babits Mihály utca, itt a Babits Mihály, illetve a Szavária előtt még talán itt a nyomdánál érdemes lenne megállni. Hát ez elég érdekesen megy, mi megy te ilyen érdekesen? Aha, valószínűleg azért, mert hogy ezt meg kell kerülni, nem akkor újra tervezés kicsikén, mert ez így sok lesz. Álljál meg itt a Szent Mártonnál, az Aldinál, és álljál meg a Városházánál. Közben ugye kijelöli azt is, hogy mennyi időbe kerül ez, illetve hány métert tesz meg, tehát tök profi az egész, és akkor azt mondtam, hogy olyan helyre kéne menni, amely a város által eddig még föl nem tárt. Annyi a probléma csak, hogy azt nem mutatja, hogy hol van buszvonalunk. Tehát ahol van megálló, nem feltétlenül van buszvonalunk, hanem csak olyan helyeken, itt megállhatsz a Perint Parketnél, Szavária Plázánál mindenképpen, tehát ahol van megálló, ott nem biztos, hogy buszvonal van már, hanem ott már csak van egy kész megálló, ahova akkor nekünk már nem kell belőni a megállót. Ez tulajdonképpen ilyen ajánlott hely. Király Sportcentrum, itt már megáll a nárai járat, akkor menjünk erre fele ki. Itt mindenképpen meg kell állni, bus stop, majd megnézzük, hogy mi ez a Hajnóci József utca, ilyen nagyon Béla telep feelingje van, és akkor itt van ez a BPV Hungária Kft. Most ezt meg nem mondom, hogy micsoda, de egyébként még eddig is ki lehetne menni, viszont nem fogok annyira, és talán az lehet, hogy akkor a Volánbusz ZRT felé megyünk vissza. Így jó, Tarcai utca, Szavária Pláza, ez a Centenáris híd itt nem kell, hogy megálljon, de meg kell, hogy álljon a Perintnél, utána megint meg kell, hogy álljon a Városházánál, utána meg kell, hogy álljon a Szent Márton templom Aldinál, és végül akkor egy vasútállomás, meg még egy vasútállomás, 16 megálló, akkor ezzel rendben vagyunk. Na, itt most látjuk is, hogy mennyire várhatunk, 65 és 110 között, tehát akkor ide egy nagyobb busz fog kelleni. Le lehet rakni 5000 euró ellenében, és most le fogunk rakni a végállomásnál, ami most ez a BPV Hungária Kft. Különböző töltőállomásokat, és ez 5000 pénzért cserébe. Jó, mindjárt szerintem jelezni fogja, hogy úgyis indulni kell, és akkor én ezt a 90-es buszt irányzom neki elő, hogy ezt használjuk. Közben, ha van még 38-as, akkor azt is eladom, de most egy picit kevesebbet kérek érte. Mondjuk én 6007-ért vettem, 6002 a piaci értéke, úgyhogy akkor ez jó lesz, így, akkor azért lehet, hogy már el is fog menni, csak hadd nevezem el, tehát 8-as busz, Szavária Pláza, BPV. Csak hogy tudjam. Kés. Mehetsz is. Kaptunk egy új ajánlatot, 2 is. No, amit én 5500-ért kínálok, azt ő 5220-ért megvenne, ezt elfogadom. Amit 7000-ért kínálnék, ez az Ursula,
Dr. Bubó után szabadon 3620-ért elfogadná. Most szerintem bele fogok menni, mert akkor már tudok is venni új buszokat. Méghozzá szerintem olyan kéne akkor, amelyik elektromos, de nincsen valami olyan, ami esetleg használt, és olcsóbban meg tudom venni. Ez egyébként nem rossz, tehát 14.200-ére ez akár meg is érhet, és elég jó állapotban van. Kell bele router tenni, airconditionert, ki kell cserélni az égszíjat, illetve olajat kell cserélni. Picit lealkudom, és 13 000-ért is elfogadta, remek. Javítsuk ki a buszt, persze belül fel kell újítani, meg kell mosni, a gumik még jók, a fékek is, ez a V-belt, meg ez az oil, és majd utána pedig jöhet az átfestés is a színvilágnak megfelelően. Azon színvilágnak, amit nem mentettem el, de ezt most engedjük el, viszont akkor már van még egy nagy buszunk. Most az a baj, hogy azt nem látjuk, hogy persze panaszkodott, de melyik buszvezetőről panaszkodtál? Többség elégedett. Jön a következő műszakja a 3-as busznak. Közel vagyunk már ehhez az 5700-as célhoz. De elvileg akár a 15.300-as is összejöhet, de azért nem hiszem, hogy ez meg fog történni. Most a mi kis újonnan megvett DL5-ös emeletes buszunkat fölújítjuk. Már föl is emelték. És akkor elkezdik szépen megcsinálgatni ezt a dolgot. Nyilván ez egy idő. Közben már itt az új műszak. 2-es busz. Most egyébként viszont rá fogok nézni arra, hogy mennyit embert várhatunk. Ja, ez már teljesült, ez a Kámoni Arborétum új főbejárat, akkor ez már nekünk nem kell. A 2-es busznál úgy látom, hogy rendszeresen nagyobb forgalmat várhatunk, úgyhogy akkor a 85-ös mehet. Szentmárton Tököli, azt szerintem majd ez a felújított új busz lesz, csak először még átfestjük. A Déli Csittítóhoz a 6-os busz ment, a 6-os busznál is rendszeresen ezek a számok mentek, tehát akkor ide is egy nagyobb busz fog kelleni. Várunk még egy picurkát. Az 5-ös busznál pedig, most ugye azokat nézem, hogy úgy nagyjából mekkora forgalommal számolhatunk, mert például az 5-ös busznál kevesebb forgalommal számolhatunk, oda egészen biztos, hogy ez az 55-ös is elég lesz. Gyakorlatilag már nagyon kevés van, ami 38-as lenne, úgyhogy lehet, hogy még egy 38-asat eladok. Közben mindjárt ezt kifestjük, és majd ez fog menni a 4-eshez. Itt még várok, amíg ez visszajön. Helyi sablonunk nincsen, mert elfelejtettem elmenteni. Itt mi a helyzet? Ó, hát vannak nagyon jók. Hú, ez olyan szép. Ez nekem tetszik. Gyere szépen. Ez tök jó egyébként, hogy annyira flottul működik ez a Steam Workshopos dolog. Hát Németországból származik a busz. Most jó lesz ez nekünk. És akkor legalább sárga. Most ez megtörtént. Ez mehet az 1-es buszhoz. Kell még a 6-os, 4-es és 7-es buszt elrendeznem, de közben szerintem vissza fognak jönni még többen, meg akár még, hogyha nagyon akarok, akkor vehetek is egyet, szerintem veszek is egyet, ami ilyen szóló busz. Hát ez 15.800, viszont 95 embert tud elszállítani, ugye annyi, hogy 220 km a max táv, amennyit meg tud tenni, de ezzel szerintem nem lesz baj. Jó, ebből veszek 2, és akkor ezt én kifestem magam.
valami miatt alapból piros. De nekem a sárga kell. Ó, milyen jó kis szeme van neki. És ez pedig a másodlagos szín, amit szintén lehet állítani. Általában ezt a sárga-kéket szoktam használni. És milyen jó, látjátok, az üvegre nem lehet semmit sem tenni, csak arra a részre, ahol nem zavarja a vezetőt. Jó, ez így mehet. Ezeket szeretettel megvettük, most jól le is ment a pénzünk, de nem baj. Beállnak, jó van, okosak vagytok. Ide, ez már mehet a 6-osra, ez mehet a 4-esre, és akkor van még nekünk egy nárai járatunk. Itt közben ez a intruro, ez visszaérkezett, ez jó lesz majd a nárainak, de most már csak egyet kell. Hogyha ezt itt kitakarítottátok, meg akár még föl is töltöttétek, meg ha van idő, szerintem lesz idő, le is mostátok, kívül belül, akkor mehet a dolog. Nem, szerintem akkor máshogy lesz. Ez megy a náraira, a 90-es, amint engedi, most nem fogja engedni, és ez megy a 8-as buszra. Jó, még ezt javítsátok ki. Na most viszont már ezt gyorsan kéne indítani. Van nekem itt egy 128-as, akkor kárpótlásul, picit késni fogunk. Ennyi. Új ajánlatot kaptunk. Hát bocsánat, de szarér húgyér akarják megvenni a buszaimat. Istenem, na jó. Elfogadjuk. Muszáj lecserélni nagyobbakra, szerintem egy ilyen minibusz fog maradni, ami ilyen mini busz, mert ezek is minik, csak mégiscsak mások. Jó, most jók voltak, ez az Aliona. Oké, hagytál egy egyes értékelést, de azt nem mondtad meg, hogy miért. Sikerült kifejleszteni már itt több buszt, most lehetne még kutatni. Mondjuk ezt mindenképpen, hogy 10%-kal gyorsabban töltsük a buszokat, és ezt még nem tudjuk kifejleszteni, de ezt nagyon hamarosan, illetve még ez is mehet, mert hogy ehhez csak trófea pontot kellett elérni. Valamit ki is tudnánk terjeszteni egyébként a területünket, egyelőre erre még nem lesz szükség, mert még bőven van olyan hely, ahova mehetnénk. Ez nem az ilyen városias környezetben szükséges, általában ott, ahol nagyon vidékies a környezet, ott szokott ez probléma lenni, hogy nem tudunk elég utast szállítani, de itt ez nem probléma. És ennek megfelelően akkor én kijelölnék még egy buszvonalat, terjeszkedjünk. De ezt már csak a következő részben fogjátok látni, amikor is újabb DLC tartalmakkal ismertetlek meg benneteket, valamint megnézzük, hogy hogyan tudja pótolni a busz a vonatot is. A 4. rész után még legalább egy City Bus Manager részt tervezek, amikor is megnézzük azt, hogy a június 25-i teljes játékká válás után milyen új tartalmakat kapott ez a játék. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy feliratkozással, kommenttel, illetve lájkkal ezt jelezzétek. A jövő héten újra találkozunk a City Bus Managerrel. Sziasztok!